Ő a jázminos. Hol lyukadtunk ki? Melyik ország ez? Sziasztok! Most körülbelül olyan 1200 méteren vagyunk Thaiföldnek az egyik legismertebb teaültetvényénél, a Choi Fongnál, ahol lehet teát kóstolni. Van két főépület, mi a baloldalit választottuk először is ki, ide fogunk elmenni, és akkor megnézzük ezt a hatalmas nagy területű ültetvényt. Szóval itt vagyunk a teaültetvényen, és látjátok, hogy sokan jönnek túra keretébe. Itt ezen a teaültetvényen van két teaház is, mi a kettes teaházat választottuk ki. Úgy láttuk, hogy itt kevesebben vannak, és láthattátok, hogy most jöttek vissza a kóstolásból az emberek, a túravezetőjükkel, és addig a sofőr itt megvárta őket kint. Mi sokkal jobban érezzük magunkat, hogy megyünk a kis bérautónkkal, akkor és ott állunk meg, ahol akarunk, és kötetlenek vagyunk, mint egy madár. Ott van egyébként szemben a főépület is, és alatta pedig a teaház 1, meg az ültetvény. Szerintem nagyon-nagyon szép, ilyen teraszos elrendezésű az egész, azon az oldalon is. És itt a másik oldalon pedig ki lehet menni a teaháznak a tetejére, arra a kilátóra, és akkor nézzük meg, hogy milyen kilátás nyílik a teaültetvényekre. Tacsival nem lehet bemenni, ha? Ez olyan, mint mikor a Tomira rászóltak, hogy no fotó, no videó, és akkor mondja, hogy de hát a videó nincs kiírva, csak a fotó. Ezt az egész birtokot kínai származású bevándorlók alapították körülbelül 40 évvel ezelőtt. Ez a magasan fekvő terület, meg a klíma természetesen kedvez a jó teának, és itt főleg ólong típusút, meg fekete teát ültetnek. Be szeretnél menni? Igen, menjünk be szerintem, és hogyha tudunk, akkor kóstoljunk is. Biztos, hogy tudunk. Which tea would you like to recommend us? We would like to try to. Which one? Here, I green tea latte is matcha and I honey lemon. I honey lemon oolong is with tonic. Oké. És mi van, hogyha kóstolunk még egy ilyen jasmin oolong tea? Okay. And one jasmin Jasmine oolong oolong. tea. This one sugar zero, okay? Yes. No sweet. Don't worry about it. Thank you. Showed me your affection, but I was looking for perfection. So I moved on and on and on to someone new, as if no one knew what I was going through. Na, itt vannak a teáink, egyik-másik. Az egyik az egy ilyen mézes oolong tea, egy sima oolong tea, a másik pedig jázminos. Szóval azt kell tudni erről a teatípusról, hogy a fekete és a zöld tea között van valahol, mert hogy nem fermentálják teljesen ezeket a teleleveleket. Így az íze is egy ilyen a zöld teának és a fekete teának így a keveréke lesz tulajdonképpen. És nagyon jellemző ide erre a részre egyébként ez a teatípus, és a jázminos teák is nagyon híresek még innen. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ha megkóstolom, akkor milyen íze lesz. Ugye most a melegre való tekintettel, mert a forró évszakban vagyunk, hidegen kértük a teát, megkóstolom. Ő a jázminos. Még fülön felhívták a figyelmünket, hogy egyáltalán nem édes. Mondtuk, hogy semmi baj, nekünk ez így jó, ez így kell, nem szeretjük amúgy sem nagyon édes ilyen nyálakat. Ez az egyik, a másik pedig, hogy szerintem a teának ízesítetlenül kell, hogy jó íze legyen. Úgyhogy mindjárt megkóstolom a másikat, a mézes oolong teát is. Lássuk akkor, ő így néz ki. És itt lehet látni, hogy ennek egy picit barnább a színe, ugye ennek meg zöld. Ez is. Fanyar. Egyébként ez a tea, ez tényleg valahol egy ilyen keveréki íz, ez a jázminos oolong. Az elején fanyar, már-már kesernyés, aztán a végén olyan finom, lágy ízei vannak. Ő meg ugye, mivel mézes tea, sokkal, ő savanykás. Ez egy savanykás tea. Amúgy ahhoz képest, hogy mézes. És nem a citromtól, mert az nincs benne.
Minket is nagyon érdekelnek ezek a teák, azt már láthattátok a japán videóban is, és remélem, hogy lesz szerencsénk eljutni rövidesen Kínába is, és akkor ott is tudunk majd jó kis teákat is akár kóstolgatni. És azt tudnotok kell, hogy ez az oolong, ez az egyik legősibb kínai teafajta, és a wulong szóból ered, és a wulong szónak a jelentése fekete sárkány. Most pedig bemegyünk a boltba, megnézzük, hogy milyen tejákat árulnak egészen pontosan. Itt vannak már az előtérben ezek kikészítve, gondolom ezek itt a leghíresebbek, és ott hátul, jól látjátok, lehet kóstolni. Ugye le van főzve, oda van írva elé, hogy milyen típusú, és akkor a papírpoharakból pedig itt meg lehet kóstolni. Meg akarod kóstolni? Mindenképpen meg szeretném kóstolni, természetesen. Szavadika! Most ide letesszük addig. Ez a kék tubusos, ez lesz az. Ez a ruanci oolong. De milyen lágy íze van neki, a kutyafáját. Nem egy testes tea. A színe is egyébként eléggé lágy. Az illata sokkal inkább hasonlít ennek a sárga dobozos teának a zöld teáéhoz. Az íze pedig inkább fekete teára emlékeztet. Ez a rózsaszín dobozos lesz. Virágillatú amúgy. Talán a legkülönlegesebb íze ennek a rózsaszínnek van egyébként. És akkor itt mindenféle teából készült dolgot lehet vásárolni, nem csak tea leveleket, teafüvet, hanem akár süteményt, vagy éppenséggel testápoló termékeket is. Ha van teakedvelő a családban, akkor itt lehet jó kis szuveníreket, jó kis ajándékokat beszerezni. És akkor megvettük a kis teánkat innen Tájföldről is, és mint mondtuk már nektek, megéri csatornatagnak lenni, hiszen ebben a csomagban van nektek is, kedves csatornatagok, egy csomag tea innen, amit itt termesztenek, ezzel is szeretnénk majd nektek kedveskedni, meg még egy-két csecsebecsével, úgyhogy legyetek csatornatagok, megéri. Közben serényen nézegetjük a szállásokat bankokba, mert ugye korábban már le volt foglalva, de olyat foglaltunk, ami ingyenesen lemondható volt, és így le tudtuk mondani, mert úgy látjuk, hogy az árak sokkal jobbak. Szoktunk ugye mindig így újra megnézni, hogy milyen szállások vannak, stb. Úgyhogy most újra nekiestünk, nézegetjük, és akkor fogunk egy jót foglalni. Isn't how you find the one that I am through with playing games. You are not just a flavor of the day. Na hello! Itt vagyunk a laoszi, a mianmari és a táj határon. Itt van a házak túloldalán a Mekong folyó, ami Tájfölddel és Laosszal határos, ugye itt folyik át az országhatárokon, és most pedig be fogunk menni az egyik itt helyi specifikus ópiumházba. $100 batért jövünk be ketten, és akkor választhatunk egy ilyen kártyát. Legyen az egyik az a lovas, a másik meg ez a virágos, nem? Akkor ezt a kettőt. Az jó. Ez tetszik jobban? Jó. Itt vagyunk a 3-as határon, ugye? Burma határán, Laosz és Tájföld határán.
És azért jöttünk el ebbe a régióba, erre a arany háromszögbe, azaz a 3-as határa, mert szeretnénk nektek megmutatni, hogy a 20. században hogy nézett ki a világ egyik legnagyobb ópium kitermelő régiója. Ugye, nézzétek csak, itt vannak a mákvirágok. Ugye a mákból nyerték ki az ópiumot, itt vagyunk most mi jelenleg. És hogyha itt visszakövetjük ezeket a nyilakat, akkor így szépen végig szaladunk rajta, végig, oda nézzetek, hol lyukadtunk ki, melyik ország ez, például ez itt Magyarország, és itt Európából, Svájcból, illetve Olaszországból indult ki ez az egész. Ugye innen jöttünk el azért, hogy megnézzük itt az útvonalat, hogy éppen honnan is lyukadtunk ide ki. Oda nézzetek. És most itt vagyunk, és minden amonnan jutott ide, keresztül Kínán, meg Indián, és meg fogjuk most érteni azt, hogy miért volt ez a világ legnagyobb ópium kitermelő régiója. És itt ezen a táblán pedig le van írva, hogy a legkorábbi feljegyzések, illetve ásatások alapján Krisztus előtt 4000-re vezethető vissza egy svájci tóparti városokból, a neolitikum korából ezek a megkövesedett ópium maradványok, illetve ópium gyümölcsök, és aztán voltak még feljegyzések a mezopotám, illetve a sumér korokból, hogy akkor is már a boldogság növényének hívták. Aztán az ópium Nagy Sándor hódításai révén eljutott Indiába, és aztán elkezdődött az ópiummal való kereskedelem, majd a Sejem úton a törökök által, illetve az arabok által eljutott a kínaiakig, így a kínai orvoslásban is hasznát vették már. Ugye az ópiumot elsősorban, ahogy már korábban is beszéltünk róla, és a kínai orvoslás is elismerte, fájdalomcsillapítóként és altatóként használták, aztán az ópium származékokat, mint morfin és heroin, amik erős függőséget okoztak, ezeket pedig tudatmódosítóként. Ugye ezekkel a szerszámokkal a mákvirágot, miután a szirmait lehullatta, megkaparták föntről lefele, tehát függőleges irányba, és aztán a másik oldalon pedig a megszáradt ópiumot, amit kinyertek a mákvirágból, lekaparták. És ezek voltak azok a szerszámok, amik a megszáradt ópiumot egyszerűen így lekaparták róla, kinyerték, és ilyen kis gyűjtő, kis konténerekbe, kis dobozokba beletették. És akkor szépen itt magról elültették a mákot, aztán növés, igen, ott már látni lehet ezt a nagy gumót a végén, aztán felvirágzott, ott már egész nagy belül a mákvirág, és aztán lehullajtja ugye a szirmait, ott marad a gumó, hát ezekkel a szerszámokkal, amit korábban bemutattunk nektek, megvágják függőlegesen, így kifolyik belőle a tartalma, megvárják, hogy megszáradjon, és ezekkel a kanál szerzeményekkel pedig egyszerűen lekaparják a gumóról. És akkor foglalkoztat bennünket a kérdés, hogy miért is ez volt a legjobb pozíció az ópium szívásra. Hát nyilván, hogyha órákig tart egy ilyen rituálé, mert ez volt, főleg a kínai ópiumházakban, akkor nyilván azt te kényelmesen szeretnéd megtenni, ezért elfeküdtél szépen az oldaladra, és mélyen belélegezve elszívtad az ópiumot, lelazultál, és akár el is aludtál. És ugye ilyen szép ópium földek voltak, szépen virágoztak, jól nézhetett ki. Nyilván, hogyha a 20. században ez volt a legnagyobb kereskedelmi régió, illetve ópium kitermelő régió, akkor ki kellett ezt mérni, és ugye régen nem olyan mérlegek voltak, mint ma, kellettek hozzá súlyok is. A legtöbbször egyébként madárformájú, hogyha itt megnézitek ezt, madárformájú súlyokat használtak. De természetesen nem csak madárformájú súlyok voltak, hanem voltak ezek a szingek, ezek a szárnyas oroszlánok is, ugye, ami jellemző volt erre a táj, illetve a burmai régióra. Ma már ugye nem legális, de továbbra is számos gyógyszer készül belőle, mint például a fájdalomcsillapítók.
Ugye használnak morfint, kodeint, oxikodon, súlyosabb fájdalmak enyhítésére, ugye hogyha valakinek műtétje van, akkor nyilván. Azonban most is vannak olyan országok, ahol még mindig használják, például Afganisztánban, és ebből heroint szoktak készíteni, ami az egyik legveszélyesebb kábítószer. És itt vannak mögöttem az ópiumlámpák, meg a pipák, amivel az ópiumot szívják, vagy szívták. Az elmúlt évtizedekben függőségi járvány alakult ki az ópiátok miatt, főleg az Egyesült Államokban, és ott a vezető halálok. Nemrég láttunk is egy ilyen minisorozatot. Az volt a lényege ennek a minisorozatnak, hogy egy orvos, aki futószalagon írta föl az úgynevezett Oxycontin nevű gyógyszert a fiataloknak, és ez opioid függőséget okozott. Aztán titkos felvételeket készített, tehát elkezdett nyomozni, bizonyítékokat gyűjtött, és akkor végül lebuktatták ezt az orvost, de egyébként több ilyen orvos is volt az Egyesült Államokban, aki ezzel foglalkozott, hogy csak úgy pénzért recepteket írt fel, és akkor nyilván ezért haltak meg egy csomóan. És ez a gyógyszer egy opioid tartalmú fájdalomcsillapító volt. Szóval nagyon-nagyon erős. Hogyha titeket is érdekelnek az ilyen dokumentumsorozatok vagy minisorozatok, akkor ezt a sorozatot mindenképpen nézzétek meg, mert sok mindenre fény derül, és sokat tudtok belőle ti is tanulni. És ezen a maketten pedig az ópium háborút láthatjátok 1967-ből, ahogy Laoszt folyamatosan támadják. Részt vettek ebben az ópium háborúban a kínaiak, a britek és a laosziak. Golden Triangle elefántos. Melyiket szeretnéd még? Nekem az elefántos tetszik a legjobban. Van még itt ez a szinges. Akkor az egyik az elefántos, a másik meg a szinges? Vagy csak elefántos? Csak elefántos. Merci, csak elefántot akkor. Na most kijöttünk a múzeumból, és van itt egy souvenir shop, mint minden múzeum után. Körülnézünk, aztán megyünk tovább. Szóltak most nekünk itt a souvenir shopban, hogy voltunk-e fönt, itt az emeleten, nem tudtuk, hogy ide is fel lehet jönni, vagy itt is van kiállítás, úgyhogy most ide felmegyünk és megnézzük. Aztán itt vannak ilyen kőből készült pipák, pipavégek, ugye ezeket is, vagy ezekkel is dohányt, illetve ugye az ópium származékokat szívták el. Aztán itt most szó van megint, ugye mivel a mianmari határon, vagy a burmai határon vagyunk, nevezem mindkét nevén, kinek hogy tetszik, van itt egy felső kiállítás még arról, hogy a hosszúnyakú nők, ugye miért hordanak gyűrűket? Ugye erről már beszéltünk, voltunk a hosszúnyakú faluban, de ugye itt is szó esik ebben a múzeumban róla, ugye nem mindenki olyan szerencsés, mint mi, hogy eljutottunk egy ilyen helyre is. Azért fontos megemlíteni őket, ha már itt vagyunk az ópiumházba, illetve az aranyháromszögbe, mert ugye elmondtuk nektek az előző videónkban, hogy ők itt éltek a mianmari, burmai, illetve a tájföldi határokon, és ők közvetlenül se nem termesztettek, se nem árusítottak ópium származékokat, illetve ópiumot, viszont a turizmus és az itt a környéken folyó ópiumháború, illetve ópiumkereskedelem közvetve érintette őket. És ugye most az ópiumháztól átjöttünk ide az aranyháromszögnek a kilátójához, nevezzük így. Itt folyik a Mekong folyó, amit már korábban is említettünk nektek, elég sebes és széles. Ott hátul, ahol a partot csinálják, az ott korábbi nevén Burma, mai nevén Myanmar. Ugye most mi Tájföldön vagyunk, és hogyha oda átnéztek, akkor az pedig már Laos. És jogosan vetődik fel bennünk a kérdés, hogy miért nincs itt híd. Picit utána olvastunk, mert érdekel nagyon minket az ilyen és efféle kérdésre a válasz. És ugye az ópiumháború miatt, különböző drogkartellek, drogkereskedések miatt nem akarják még inkább megkönnyíteni ugye itt a három ország között ezeket a kétes ügyleteket. Aztán a geográfia, ugye, hogy dzsungel, hegyek vannak itt, a folyó is elég széles és sebes sodrású, illetve a politikai, ugye voltak politikai nehézségek, lehet, hogy vannak is most még, azt nem tudjuk pontosan, és emiatt nem akarják még inkább megkönnyíteni ezeket a dolgokat. Ha valaki át akar menni a
az említett országok egyikébe, akkor még mindig lehetősége van hajóban átkelni. Itt a Tomi veszi nektek folyamatosan a dolgokat az akciókamerával, de itt végig az út mellett szintén ugye árusok vannak, árulnak bambuszból készült táskákat, kalapokat, aztán ugye onnan hátulról jöttünk el, és itt van jobb oldalt egy Buddha szobor a Mekongnak a partján. I was wrong, the words I spoke. I've been saying many things that are hurtful. Your tear-shed eyes, your fragile mind, 'cause I'll be dancing on my own. Tényleg marhasebes folyó ez a Mekong. Amúgy tudod-e, Merci, hogy honnan ered? Nem, honnan? Tibetből keresztül folyik Kínán, és aztán lefolyik itt Myanmar, Laos, Tájföld, Kambodzsán keresztül. Több mint 4000 kilométer hosszan kígyózik itt, kanyarog össze-vissza az országok között, és több mint 5000 méter magasból ered ez a folyó. Ja, és Vietnámon is keresztül halad természetesen. I'll let your smile fade away. I remember when we used to lay on the grass and watch the sun go away. But now you're gone, I let you pass by. I know I've said so many things that are hurtful. Visszatértünk ide Chiang Rai-ba, egy éjszakát még itt alszunk, úgy döntöttünk, hogy nem megyünk tovább. Itt vacsorázunk, holnap pedig korán indulunk. Vissza délnek. Hát srácok, ennyi folyott bele a mai napba, holnap innen fogjuk tovább folytatni. Hogyha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, írjatok hozzászólást, hogyha esetleg kérdésetek van, vagy észrevételetek, legyetek csatornatagok, mutattuk, hogy ma mi került még pluszba be az ajándékcsomagba, és iratkozzatok fel, támogassátok a munkánkat. A következő részben találkozunk. Sziasztok, ciao, ciao.